Ti ma ne sírjatok, figyeljetek most ránk, figyeljétek a kezünk, hallgassátok a szánk. Ma csend van, s mi mesélünk, nem olyan szépen, s nem olyan szépet. Köszönni kéne, de mit és hogyan? Segítsetek nekünk most is, kedvesen, nyugodtan. Hajoljatok ide hozzánk, bújjatok közelebb. Most mi mesélünk arról, hogy jó volt veletek. Ez igen, ez a nehéz évvégébe ilyen sok verset megtanulni, és szépen, ez igen, hát ez csupa katicás, azt a mindenit, köszönöm Milán, mindegy szörnyűkáról, de mi kiterek mindenki is lányok.